folyamatban kell nekünk mindig gondolkodnunk. Nem elég csak eladni a vetőmagot, mert eladni bármit el tudsz egyszer. Az elkövetkezendő 40-50 évben nagyjából annyi élelmiszert kell termelnünk a világban, amit az elmúlt több ezer évben kellett. Magyarország minden egyes termőtáján próbálom megtalálni az ideális kukorica hibridünket. Nyilvánvalóan azt nem fogják megmondani, hogy mi lesz a következő év termése. Nem olyan biztos. Viszont az igen, hogy a Syngenta imént látott területi képviselője, kampánymenedzsere és fejlesztőmérnöke szoros kapcsolatban dolgozik az ugyancsak itt szereplő termelővel. Ebben a részben megmutatjuk, mivel és hogyan segítik a hazai gazdák munkáját és döntéseit a kukoricatermelésben. Elsőként lássuk, mi a feladata a területi képviselőnek. Amikor mondjuk kihelyezek egy kísérletet a felületemen, és bejönnek az adatok, az eredmények, azokat elküldöm a fejlesztő kollégáknak, majd egyben átbeszéljük, hogy én mit láttam, mi a tapasztalat, nekik mi a tapasztalat, és akkor ezt egy ilyen kis halmazba, csomagba rakjuk, és akkor úgy tudok kimenni a partnerhez egy konkrét ajánlattal. Tehát a fejlesztő kollégákkal nagyon sokat beszélünk, majdnem napi szinten, hogy a legtökéletesebb ajánlást tudjuk kivinni a partnereknek. Ha már meglettek említve a fejlesztők, halljuk, ők hogyan kapcsolódnak be a termelési láncba. Egy kapocs vagyok, azt gondolom, hogy a termelő és a területi képviselő között. A cég teljes tudásanyaga koncentrálódik ilyenkor egybe a termelők számára. Először a kutatási fejlesztési csoport, illetve a nemesítő kisparcellás kísérleteinket járjuk, majd pedig megkapva ezt a vetőmagot, bevezetés éve előtt 2-3 évvel, mi is először a kisparcellás kísérletben, majd pedig mezó, illetve üzemi körülmények között is megvizsgáljuk. Nem csak egy termőhelyen, hanem az ország összes kukoricatermesztés szempontjából szóba jöhető termőtáján. A kukorica jelentősége egyértelmű. Az Európai Unióban majdnem 16 millió hektáron termelik ezt a kultúrát. Magyarországon 1,2 millió hektáron, vagyis nemzetközi szinten is nagyon jelentős a hazai piac pozíciója. Ezért is fontos, hogy milyen vetőmagot választ a gazda. Az elmúlt években a Syngenta kukorica portfóliója folyamatosan megújult, és ennek eredményeképpen olyan hibridek születhettek meg, gondolok itt a Minerva, Carioca, Solandri, Ignis, Infinity, Torino kukorica hibridjeinkre, amelyek egy korai éréscsoporttól kezdve egészen a 400-as éréscsoport végéig egy olyan prémium minőséget biztosítanak termelő partnereink számára, amelyek megállják a helyüket minden körülmények között. Ugyan szakmailag tökéletesen alátámasztottak a Syngenta kukorica hibridjei, mégis akad, aki nem szívesen vált a régi bevált vetőmagról. Szerencsére idehaza azért sok nyitott gazdálkodót is találni. Kb. 120 partnerem van, és azt tudom mondani, hogy azért nekem nyitott a partneri köröm van szerencsére, úgyhogy abszolút elfogadják a szakmai ajánlásomat, véleményemet, úgyhogy szerencsésnek mondhatom magamat. Olyan termelő is van, aki bár kitartott a régi vetőmagok mellett, egy véletlen el is sodorta a Syngenta hibridjeit, amelyek aztán nagyon meggyőzték. Nekem a Syngenta egy bérvetés által került a látókörömbe, egyik kollégámnak vetettünk, és ő hozta, és gyakorlatilag abba az évjáratban az a kukorica az egy nagyon jól produkált, és én is ki szerettem volna próbálni. Azt tapasztaltuk, most már 3 éve gyakorlatilag csak Syngentás vetőmagokat vetünk, és azokat a számokat tudja, amit elvárunk tőle adott évjáratban a mi környezetünkbe. A siker mögött, ahogy ezt már láttuk és hallottuk, rengeteg tudás, fejlesztés van. Ezek között pedig akadnak igazán kiemelkedő újítások. Mérföldkőnek számít az Artesian genetikák alá tartozó kukorica hibrideknek a bevezetése. Széles alkalmazkodó képességgel és nagy termőképességgel rendelkeznek olyan körülmények között, amelyek a kukorica számára nem túl kedvezőek. Tudjuk jól, hogy egy ilyen 2022-es aszályos év után nehéz aszálytűrésről beszélni, viszont ez az Artesian koncepció segítséget nyújthat annak, aki tényleg egy olyan hibridet keres, ami szélsőséges száraz körülmények között és optimálisabb vízfelhasználással rendelkezik. A nemesítői és fejlesztői válaszok tehát érkeznek, de mindig vannak újabb és újabb kérdések, meg ugye az állandó kérdés. Nyilvánvaló a terméspotenciál az első helyen van, de most már folyamatosan változik ez is.
Gyakorlatilag az a szélsőséges időjárásnak az ellenálló képessége, ami nagyon fontos, és az energiaárak miatt most már nagyon érdekes lesz a vízleadás. Eddig is szempont volt, de most már ez valószínűleg, hogy egy energiaárobbanás tanúi vagyunk, ezért ez mindenképpen kiemelkedő szerepet fog a döntésbe behozni. A megfelelő hibridek kiválasztásán túl a Syngenta agrotechnikai segítséget is ad a partnereinek, különösen a megváltozott környezeti és világgazdasági körülmények miatt. Napjainkban új kihívásként megjelenő klímaváltozásnak, illetve gazdasági tényezőknek is köszönhetően különböző műtrágyaszinteket alkalmazunk, öntözött, illetve öntözés nélküli platformokon is megvizsgáljuk a kukoricákat, és ezek alapján döntjük azt el, hogy az egyes hibrideknek milyen a tápanyag reakciója, milyen a öntözési reakciója. Pontosan ez az a komplex tudás, amire a gazdáknak szüksége van a termelésben. Nekünk nincs akkora belelátásunk a tudományos részbe, és ami a folyamatos fejlesztést, ezt elhozzák hozzánk. Tehát gyakorlatilag mi rajtuk keresztül értesülünk az új fajtákról, mibe érdemes. Nagyjából azért, aki a helyi képviselő tisztában van a mi termelői lehetőségünk, az adottságainkról, és az ide illő hibridet, amit a legjobban tud majd produkálni, azt fogják majd szorgalmazni, vagy olyan tanácsot adnak, ami alapján én ezt tudok döntést hozni. Egy másik nagyon fontos szempont az idő. A Syngenta filozófiája szerint nem az a lényeg, hogy sokat adjanak el gyorsan. Folyamatban kell nekünk mindig gondolkodnunk, nem elég csak eladni a vetőmagot, mert eladni bármit el tudsz egyszer, többször ki kell mennünk a termelőhöz, mert folyamatosan szeretnéd ezt a kapcsolatot fenntartani vele. Tehát neked is érdeked, hogy a partnernek jó legyen, és olyan vetőmagot ajánlj neki, amivel hosszú távon tud dolgozni. Egy másik fontos és egyre inkább fejlődő terület, amely a gazdálkodókat segítheti, a legmodernebb agrotechnológia. A Syngenta úttörő ezen a területen a hazai piacon. Az elmúlt évben vezettük be a CropWise Seed Selector nevű platformunkat, amely tábla alapú, területileg optimális ajánlást ad, hogy milyen hibridet vessen az adott partner és az adott területére. Ha mindent egybegyúrunk a most hallottakból, akkor megkapjuk azt a célt, amelyet a Syngenta el szeretne érni. Nem csak egy zsákot, mi egy egész technológiát, egy technológiai csomagot próbálunk az adott termelőnek átadni és megismertetni vele. Ehhez a termelőt nekünk természetesen meg kell ismerni a termelő területeit, meg kell ismerni az intenzitási szintjét, és azt gondolom, hogy ez mind összeáll, akkor mi mindig is fogunk tudni neki egy olyan hibrid ajánlást adni, amely az adott termőtáján, az adott területén a maximális profitot el tudja érni és ki tudja aknázni. 3 részes kukoricavetőmagról szóló sorozatunk végére értünk. Ha valakinek szüksége lenne még további információkra, akkor keresse bátran területi képviselőjét, vagy látogasson el a Syngenta honlapjára a www.syngenta.hu oldalon.